természetesen mindent maxra húzunk. Jaj. Sziasztok! Ma egy rendhagyó videóval jelentkezünk. Egy elektromos motorot fogunk ma tuningolni. Ez egy 2021-es Swordon. Ez most a Petié, mert az enyém az éppen nem üzemképes egy futómű tuning miatt. Körülbelül egy éve vettük ezeket. Eddig főleg erdőben használtuk, így munka után mászkálni, mert tök jó, hogy nincs hangja, nem szól senki, hogyha megyünk vele. És akkor hétvégére meg itt az 500-as KTM. Tudom, hogy sokan nem szeretik az elektromos motorokat, de szerintem érdemes mindenkinek megnézni ezt a videót, mert végre egy olyan embertől kaptok tapasztalatot, meg véleményt, akinek rendes motorja is van mellette. Gyárilag ez ilyen 7 lóerőt tud, azt hiszem most, és hát alattunk ilyen 30 km, 40 km-es range van terepen, tehát mondjuk egy ilyen 1-2 üzemórát megyünk vele munka után. Most a videó végére szeretnénk elérni azt, hogy ez hatótávhoz kb. Duplázódjon, és erőben 7 lóerőről olyan 20-ra szeretnénk feltuningolni. Ehhez cserélnünk kell a vezérlőt, ez itt, viszont nem elég csak ezt kicserélni, hanem kell hozzá egy erősebb aksi is, mert ez gyárilag amúgy se tud túl sok lóerőt, hiába cseréljük ki a vezérlőt. Úgyhogy mind a kettő ki lesz cserélve. Kezdésnek a vezérlővel kezdjük. Ehhez már meg is jött a rendeltünk. Ez egy horvát cégtől jött, aminek a Torp a neve. Nagyon korrektek voltak, segítettek mindenben e-mailben. Korrektek. És elvileg most ez az egyik legjobb a piacon. Ennek a kontrollernek a maximuma 25 kW. Hát az lóerőben ilyen 30 plusz, de a miénk annyit nem fog tudni, mert ahhoz már motort is cserélni kéne. Ha ide rakjuk a gyári mellé, akkor látszik, hogy azért jóval kisebb, meg hát jóval erősebb is, meg könnyebb. Adtak hozzá egy kis kábelköteget, plusz egy ilyen védő műanyagot. Ez tök jó, hogy külön van, mert hogyha kavicsot kap, vagy valami, akkor nem kell az egészet cserélni, csak ezt a kis pár ezer forintos védőt. Úgyhogy most ezt be fogjuk szerelni a gyári helyére. Szóval ez a gyári, ennyi felesleges műanyag, meg film, meg csavaró, minden volt hozzá. Ezek helyett összesen ennyi jön, plusz ez, meg ez a kis kábelkötőnk. Úgyhogy most a következő lépésben ezt fogjuk ide felrakni. Kész a felrakás, tök jól néz ki, szépen illik a motorhoz is, úgyhogy rakhatjuk a gyújtást. Van hozzá egy ilyen Torp applikáció, elvileg ez most fel kell, hogy ismerje magát. Aha, tök jó. Hát itt rengeteg beállítás van, ez a főmen, itt lehet látni, hogy aksi hány százalék, ilyen hőfokok, meg minden érdekes adat. És akkor így, elvileg 7,3 kW-ot tud most a gyári aksival, és akkor nézzük is meg. Aha, na, ez eddig jó, úgyhogy elvileg minden működik, hát természetesen mi mindent maxra fogunk venni, ahogy illik, és elvileg még lehet itt egy ilyen módba is menni. Alapból lehet állítani azt, hogy mennyire legyen érzékeny a gáz, hát mi természetesen felhúzzuk maxra, király, és van még itt egy ilyen kis csúszka, amivel lehet állítani azt, hogy reagál a gázra, hát mi persze ezt is maxra húzzuk, ahogy illik, akkor most elvileg sokkal erősebb lesz, mint az előbb volt. Jaj. Na hát igen, ez így most már azért egész jó.
Igazából már itt érződik a különbség a gyárihoz képest, és most ez 7,3 kW. Hogyha megjön az új aksink, akkor ez elvileg ilyen 15, de még az is lehet, hogy 17 kW lesz, tehát még ennek több mint a duplája lesz a valós ereje, és már azért ez is harap, alig bír a bakon maradni. Most jön egy próbakör vele, aztán utána megvárjuk az aksit, és akkor kíváncsiak vagyunk, milyen lesz úgy. 12 sleepless hours later. Na, itt vagyunk ismét. Kicsit később, mint terveztük, mert hát nagyjából egy fél év eltelt az előző videó óta. Volt néhány komplikáció az aksi rendeléssel, végül az MTO oldalról rendeltünk, viszont a rendelés sem ment teljesen simán, mert volt, aminek a konfigurációja nem volt jó, volt, amit a GLS tört össze, úgyhogy vissza kellett 2-t is küldeni. Viszont utána megjött minden, de sajnos így a beépítés meg ilyenek azok nem lettek videóra véve, mert nem vártuk meg, hogy mind a 3 egyszerre itt legyen. Úgyhogy most már tudunk róla kis tapasztalatokat is mondani. Gyárihoz képest azért látszik, hogy kicsit nagyobb, kell egy kis magasító hozzá. Maga az aksi egyébként nagyon jó, viszont ami nagyon nem tetszik, hogy a honlapon 17 kW-ot írtak, de ez a 17 kW ez már kicsit túlhúzva van, tehát annyian azért nem szívesen használjuk, de egy ilyen 11-12 kW-on szinte tökéletes, és ami viszont nagyon-nagyon pozitív nekünk, hogy a hatótáv az a gyárihoz képest több mint duplája, tehát ilyen 100 kilométereket simán elmegyünk vele, de még hogyha nagyon húzzuk neki, akkor is egy ilyen legalább 70 mindig összejön. És amúgy azt kell, hogy mondjam, hogy a gyári motorhoz ez a 11-12 kW szerintem elég is, mert már így is azért eléggé melegszik. Beépítés igazából nagyon egyszerű volt, ezt a kis alsó tálcát kellett kicserélni, hogy kicsit több hely legyen, ez néhány csavar, plusz ide kellett még egy magasító, viszont hát ezzel még rosszabb tapasztalataink vannak, mint a aksitetővel, mert konkrétan a 3D nyomtatott műanyagban van a menet, és 2 motorozás után már mindegyik tönkrement, úgyhogy Peti nyomtatott magának, én az enyémen ezt, amit ők küldtek, ezt egy kicsit így flexel, meg mindennel megtákoltam, most ez egyelőre bírja, szóval így néz ki a aksi. Hát igazából menet közben egyáltalán nem zavaró ez a kis plusz emelés, szinte nem is lehet érezni. A plusz súly az aksinak, szerintem az se vészes, nekem nem tűnt fel. Így vezérlővel, aksival együtt a motor teljesen ég és föld egy gyárihoz képest. Végsebessége meg hát ilyen 100, a gyári áttétel azt hiszem ilyen 110-120-at is ment, viszont ott már azért életveszély ezekkel a kis kerekekkel. Rendeltünk még hozzá egy ilyen töltőt is. Itt lehet rajta állítani, hogy milyen sebességgel töltse. Fel lehet húzni, azt hiszem ilyen 25, 30 vagy 40 amperre is. Hát körülbelül egy óra alatt feltölti 100%-ra. Itt vagyunk a Torp applikációban. Annyit kellett, hogy ezt át kell rakni 72 voltra. Van egy ilyen mód, hogy sport, ezt most felhúztuk full maxra, 18 kW-ot tud. Ez konkrétan már lóerőben néhány motort is legyorsul. Például egy ilyen, nem tudom, 250-es, még lehet már 400-as motort is, szerintem 100-ig simán legyorsulunk vele. Ja, viszont ez a mód azért a cellákat eléggé gyilkolja, úgyhogy ezt inkább csak ilyen feljárózásra használjuk, hogyha tényleg valami nagyon nagy racsa van. Mi általában így használjuk, hogy 150 ampere az aksi, minden más kimaxolva, így 11,5 kW-ot tud. Szóval így néz ki a motor, és már tork vezérlő, MTO 72 volt, 50 amperórás aksi. Igazából minden várakozásunkat felülmúlta a motor. Konkrétan terepen legtöbb helyen elmegyünk vele, ahol a KTM-mel, és még olyan helyek is vannak, ahol ez felmegy és a KTM nem, úgyhogy terepmotorozásnál ezzel az aksival egy 3 üzemórát simán megyünk. Szinte összesen lehet hasonlítani a gyárival, mint hogyha egy teljesen más motor lenne. Konkrétan alig tud a bakon maradni, olyan erő van benne. Ez lett a buildek nagyjából így a vége. Hát lényegében most 3 motor lett ugyanolyan builden, így vezérlő meg aksi szempontjából. Úgyhogy most szerintem kivisszük ezt, vagy lehet, hogy az enyémet, még nem tudjuk. Gyorsulásra egy teljesen gyári Surron ellen, csak hogy nagyjából lássátok, hogy tényleg mekkora különbség van a kettő között. Got a monster inside of me, you better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the phone's clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets cars real big, pissed off quick. And if
if you cross it, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored. Loves of blood and gold, always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force.